Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Ismerős az az érzés, amikor a chartot bámulva csak tippelgetsz, hogy merre mehet az ár? Nos, a mai anyag pontosan neked szól. Végre elfelejtjük a találgatást, és megnézzük, hogyan lehet objektíven, tények alapján olvasni a piac valódi történetét a volumen és az order flow segítségével. Rendben, vágjunk is bele! Ez az a legfontosabb kérdés, ami valószínűleg téged is foglalkoztat. És a válasz, hidd el, nem a múltbeli gyertyák formájában vagy valami bonyolult indikátorban rejlik. A valódi válasz abban van, hogy megértsük, ki és miért tesz pénzt a piacra egy adott pillanatban. Na, pontosan ezt a történetet fogjuk ma megfejteni. Nézzük csak ezt a két világot. A bal oldalon van a hagyományos elemzés, ami, leginkább a múltat bámulja, és reménykedik, hogy megismétli önmagát. Ez szubjektív, találgatás. A jobb oldalon viszont ott van a volumen alapú elemzés. Ez objektív. Minket nem az érdekel, hol járt az ár, hanem az, hogy hol történt a legtöbb üzletkötés, hol cserélt gazdát a legtöbb pénz. Ez a különbség a találgatás és a tényeken alapuló profit döntéshozatal között. Szóval, mi a mai tervünk? 5 egyszerű lépésben haladunk végig. Először megértjük a piac alapvető működését, aztán megnézzük a volumen térképét, utána azonosítjuk a legfontosabb szereplőket, majd belenézzünk a gyertyák belsejébe, végül pedig az egészet összerakjuk egy konkrét, lépéstől lépésre használható protokolláó. Oké, kezdjük is az alapoknál. Az első és legfontosabb, hogy felejts el mindent, amit a véletlenszerűen mozgó chartokról gondoltál. A piac nem egy random vonal. A piac egy folyamatosan zajló aukció, egy értékkereső mechanizmus. És ez mit is jelent a gyakorlatban? Hát azt, hogy az ár mozgásának mindig célja van. Az a célja, hogy megtalálja azt a pontot, a fair értéket, ahol a vevők és az eladók egyetértenek, és ahol a legtöbb üzlet megkötetik. Az ár tehát nem céltalanul bolyong, hanem folyamatosan ezt az egyensúlyi pontot kutatja. Képzeld el, hogy a piacnak két sebessége van. Az egyik a kiegyensúlyozott állapot, vagyis az oldalazó piac. Ilyenkor mindenki elégedett az árral, a vevők és eladók egyetértenek. A másik a kiegyensúlyozatlan állapot. Na, ez a trendelő piac. Itt valami felborult, és az ár agresszíven keres egy új fair értéket, egy új egyensúlyi pontot. Rendben, de hogyan látjuk ezt az egészet a charton? Na, itt jön a képbe a leghatékonyabb eszközünk, a volumenprofil. Gondolj erre úgy, mint egy térképre. Egy olyan térképre, ami nem az árat mutatja, hanem azt, hogy hol történt a legtöbb üzletkötés, hol volt a legnagyobb érdeklődés. Ezen a térképen pedig vannak kulcsfontosságú jelzőtáblák. Ilyenek a nagyforgalmú csomópontok, a HVN-nek, amik a trend pihenőhelyeit mutatják. Vagy a HVC-k, amik az oldalazások legfontosabb zónái. A Point of Control, a POC, az adott időszak gravitációs középpontja, az az árszint, ami mindenkit a legjobban érdekelt. És ott van a befejezetlen aukció, ami egy anomália, és szinte mágnesként vonzza vissza magához az árat. Megvan a térképünk, most nézzük meg, kik játszanak ezen a pályán. És nagyon fontos megérteni, hogy a piacot nem csak algoritmusok mozgatják, hanem kőkemény emberi pszichológia. A türelem és a sürgősség örök harca. Kétféle játékos van, nem több. Vannak a passzív szereplők, ők türelmesek, limitmegbízásokkal várnak egy jó árra. Ők építik a falakat. Aztán ott vannak az agresszív szereplők. Ők sürgősen azonnal akarnak pozícióba lépni, market megbízással, bármi is legyen az ár. És itt jön a kulcsmondat, amit jegyezd meg. Az árat kizárólag az agresszív szereplők tudják elmozdítani. Pont. Hogy ez kristálytiszta legyen, képzelj el egy autókereskedést. A passzív vevő odamegy és azt mondja, 10 milliót adok a kocsiért és várok. Nem mozdítja az árat. De aztán berohan az agresszív vevő és rámutat az autóra. Azonnal kell, mennyi? 11,1 millió, nem érdekel, itt a pénz. Na, ő volt az, aki miatt az üzlet a magasabb áron jött létre. Oké, eddig a nagy képet néztük, a térképet és a játékosokat. Most pedig fogjuk a nagyítónkat, vagyis inkább a röntgen szemünket, és nézzünk bele egyetlen gyertyába. Itt jön képbe a footprint chart, amivel látni fogjuk a valós idejű harcot. De hát annyi szám van ott, hogyan szűrjük ki a lényeget? Kell egy objektív szabály, egy kőbe vésett szám, ami megmutatja, ha valami igazán fontos történik. És ez a szám a háromszoros, vagyis a 3x-os aránytalanság.
Ezzel azonosítjuk az erőfölényt. És az igazi varázslat akkor történik, amikor ezek az erőfölények egymásra torlódnak. Ha legalább 4 egymást követő árszinten látod, hogy ugyanaz a fél van 3-szoros túlerőben, az egyértelmű jel. Olyan, mint egy sor lábnyom a hóban. Egy nagy intézményi szereplő éppen most tolja el a piacot. És most jön talán a legerősebb jelzés, az abszorpció, vagyis az elnyelés. Képzeld el, hogy látod, ahogy óriási eladói nyomás érkezik a piacra, de az ár 1 centit sem mozdul lefelé. Mi történik? Hát az, hogy egy hatalmas, láthatatlan passzív vevel, mint egy téglafal, egyszerűen felszívja, elnyeli az összes eladási megbízást. És erre van egy tökéletes példa. A forrásanyagban 114 kontraktusnű agresszív eladás zúdult a piacra. Egy laikus ettől pánikba esne és eladna. De a profi mit lát? Azt, hogy az ár megserezzent. Ez nem a gyengeség, hanem a rejtett erőjele. Egy óriás, éppen most épített falat az eladók elé. Rendben, rengeteg infó volt. Most pedig tegyük össze az egészet egy tiszta, átlátható, gyakorlati tervrajzzá. Egy protokollá, amit minden egyes trade előtt használni fogsz. Ez a te személyes ellenőrző listád. Minden trade előtt ezen mész végig, kérdésről kérdésre. 1. Milyen fázisban van a piac? Oldalazik vagy trendel? 2. Kijelöltem a térképen a fontos zónákat. 3. Amikor az ár a zónámba ér, mit mutat a röntgen? Látok elnyelést vagy éppen lendületet? 4. Az ellenfél fárad? Látom a gyengülés jeleit. És az 5. legfontosabb, a kockázat rendben van. A stop a helyén, és a potenciális nyereség legalább duplája a lehetséges veszteségnek. És csak akkor, de tényleg, csak akkor, ha mind az 5 pontra zöld a lámpa, akkor van keresnivalód a piacon. Ezzel a tudással már nem csak egy vonalat látsz a képernyőn. Látod a történetet mögötte, a pénz, a pszichológia és a szándék történetét. A tudás most már a te kezedben van. A kérdés már csak az, készen állsz-e arra, hogy ezt felhasználva te magad is a történet részévé válj.